Bali, egy festői szépségű kis sziget Indonéziában. Pálmafák, fehér homok, rizsföldek, luxus. De 2026. februárjában egy vérfagyasztóan brutális ügy látott napvilágot. Sziasztok, Noémi vagyok, üdvözöllek újra a csatornámon. A mai ügy annyira friss és annyira megdöbbentő, hogy nem is értem, hogy miért nem foglalkozik vele a teljes világ sajtó. Amit ma bemutatok, az egy hollywoodi maffia filmbe is beillene, de ez a kőkemény valóság. Nézzétek végig a videót, mert a végén nagyon kíváncsi leszek a ti véleményetekre is. Minden azzal kezdődött, hogy szembe jött velem egy felvétel a közösségi médiában. A videón egy fiatal fiú látható, a felismerhetetlenség összeverve tele kék-zöld foltokkal. A szüleinek könyörög. Nem kevesebb, mint 10 millió dolláros, vagyis magyar forintra átszámolva 3,6 milliárd forintos váltságdíjért. Elképesztő összeg. Egyrészt ki tud ennyit kifizetni, másrészt ki ez a fiú? Szóval, ahogy elkezdtem ásni ebben az ügyben, kiderült, hogy ez a fiú a 28 éves ukrán állampolgárságú Igor Komarov, és Igor nem egy átlagos turista volt itt Balin. Igor Szergej Komarovnak, az ukrán alvilág egyik legbefolyásosabb maffia főnökének a fia. De nem is húzom tovább az időt, vágjunk bele ebbe a történetbe. Bali évtizedekig a földi paradicsom szinonimája volt. 2019-ben, a régi világ utolsó gondtalan esztendejében több mint 6 millió külföldi lépett a szigetre. Az utcák szüntelenül lüktettek az élettől, az ausztrálok szinte saját hátsó kertjükként tekintettek a helyre. Sokan évről évre visszatértek vagy egyenesen letelepedtek, miközben hatalmas ázsiai turista csoportok rótták a látványosságokat. Szállodák, luxusvillák, szörfiskolák, jogastúdiók és tengerparti éttermek nőttek ki a földből, a helyi balinéz lakosság sorsa pedig elválaszthatatlanul összefonódott ezzel a végtelennek tűnő turisztikai áradattal. Aztán 2020 márciusában a világ hirtelen elcsendesedett. Bali talán mindenkinél keményebben érezte meg a csapást. A szigetet közel 2 hosszú évre hermetikusan lezárták a külföldiek elől. A korábban nyüzsgő utcák kiürültek, a tengerpartok elnéptelenedtek, a boltok redőnyeit lehúzták. A megszokott utazók, a pihenni vágyó párok és néhány napra érkező csoportok egy csapásra eltűntek. Csak a csend maradt, és azok, akik már korábban is ott éltek. A helyiek számára ez a némaság nem a békét, hanem a puszta túlélésért folytatott küzdelmet jelentette. Amikor 2022-ben a határok lassan, de óvatosan újra megnyíltak a turisták előtt, mindenki a régi élet visszatérését várta, de időközben a világ teljesen megváltozott. Február 24-én Oroszország megindította a teljes körű inváziót Ukrajna ellen, és miközben Bali újra kitárta kapuit a napfényre és a pihenésre vágyók előtt, a világ másik végén 100 000 kényszerültek arra, hogy elhagyják az otthonukat. Egy részük nyugat felé indult, egy másik hatalmas hullám azonban délkelet felé vette az irányt. És így történt, hogy a pálmafák és az ősi rizsteraszok közé egy teljesen új, a történelem viharai elől menedéket kereső tömeg érkezett meg Balira. Ami 2022 után a szigeten történt, az még a sokat látott helyieket és a régóta ott élő külföldieket is megdöbbentette. Az új érkezők már nem egyhetes nyaralásra vágyó turisták voltak. Nem szállodai szobákat foglaltak, hanem luxusvillákat béreltek, majd vásároltak fel. Egymás után nyíltak az éttermek, elegáns butikok és szépségszalonok, amelyek kirakataiban hamarosan megjelentek a cirilbetűs feliratok, az asztalokon az orosz nyelvű étlapokkal. Bali egyik legfelkapottabb és legdrágább negyedében, Cangguban az orosz és ukrán jelenlét olyan méreteket öltött, hogy a helyi sajtó hamarosan új Moszkvaként kezdte emlegetni a környéket. Ez eleinte egyáltalán nem pejoratív értelemben használták, csupán a változás elképesztő léptékét próbálták szavakba önteni. A jövevények egy jelentős része kétségtelenül a háború elől menekült. Orosz állampolgárok, akik a besorozás elől kerestek menedéket, és ukránok, akiknek az otthonát porig rombolta a konfliktus. Ők csupán a saját darabokra hullott életüket próbálták újra összerakni egy idegen földön. Ez a történet azonban nem róluk szól. Velük együtt ugyanis egy egészen új réteg is megérkezett a szigetre.
Feltűnően fiatalok voltak és megmagyarázhatatlanul sok pénzzel rendelkeztek. Olyan elképesztő bőséggel szórták a vagyont, amihez semmiféle látható legális üzleti tevékenység nem társult. Bali legértékesebb földjein luxus villák és hatalmas apartmankomplexumok nőttek ki a földből. Bár az indonéz törvények szigorúan korlátozzák a külföldiek ingatlan szerzését, ők könnyedén kijátszották a rendszert. A hatalmas birtokok papíron helyi strómanok nevére kerültek, így a valódi tulajdonosok láthatatlanok maradtak. Ezzel párhuzamosan a balinéz rendőrség olyan sötét ügyekkel találta szembe magát, amilyenekre korábban nem volt példa. Egymás után lepleztek le kiterjedt prostitúciós hálózatokat, és szinte nem telt el úgy egy hónap, hogy ne tartóztattak volna le külföldieket kábítószer kereskedelemért. 2024-re a helyzet tovább durvult. Megjelentek a zsarolások és a kényszermunkával kapcsolatos bűncselekmények. 2025-ben pedig átlépték a végső határt. Megtörténtek az első emberrablások. Azt azért fontos tisztázni, hogy a Balin élő orosz és ukrán közösség túlnyomó többségének semmi köze ezekhez az alvilági körökhöz, de az tagadhatatlan tény, hogy a tömeges betelepülésükkel egy időben indult el ez a brutális bűnözési hullám a szigeten. A rendőrségi aktákban pedig akár elkövetőként, akár áldozatként rendre orosz vagy ukrán nevek bukkantak fel. Bali egyáltalán nem volt felkészülve erre a sötétségre. A helyi hatóságok évtizedekig legfeljebb kisebb kábítószeres vétségekkel, ittas turisták randalírozásával vagy apróbb vagyonelleni bűncselekményekkel foglalkoztak. Egy profi gátlástalan nemzetközi alvilág megjelenése teljesen váratlanul érte az édenkertet. 2026-ban Igor Komarov is megérkezett a szigetre, a 28 éves nyiprói ukrán férfi barátnőjével, Jéva Misalovával és egy kisebb baráti társasággal vágott neki a Bali kalandnak. Jéva sikeres influencerként élte az életét, divat, utazás, gondtalan luxus. Mindez tökéletesen megkomponált, irigylésre méltó életképek formájában jelent meg a több mint 200 000 Instagram követője előtt. Nála minden nyaralás percre pontosan dokumentálva volt, minden elegáns vacsorát lencse végre kapott, minden luxus helyszínt precízen megcímkézett. Egy gyönyörű, drága villát béreltek a sziget egyik legjobb részén. Balin ugyanis mindent meg lehet oldani, ha a pénz nem akadály. Napjaikat felkapott éttermekben, a tengerparton és egzotikus kirándulásokon töltötték. Látszólag minden adott volt a tökéletes boldogsághoz. Volt pénzük, élvezték a szabadságot, és fürödtek a trópusi napfényben. Kívülről semmi nem utalt arra, hogy ez a nyaralás hamarosan rémálommá változik. Igor azonban éles ellentéte volt a barátnőjének, szinte soha nem osztott meg magáról semmit az interneten. Ami pedig még furcsább, a Jévával közös publikus fotókon mindig gondosan ügyelt rá, hogy az arca rejtve maradjon. Hol egy maszt akarta a vonásait, hol pedig elfordult a kamerától. Láthatatlan akart maradni a világ szeme elől. Aztán eljött február 14-e a szerelmesek napja, és minden megváltozott. A társaság egy exkluzív hajókirándulásra indult a Bali öbölben. A szikrázó napsütésben Jéva egy újabb tökéletes fotót posztolt az Instagramra. A képen ott volt a hajó, a csillogó tenger és kivételesen Igor is. Ami viszont a legfontosabb, a poszthoz pontos geolokációs adat is társult. Több mint 200 000 rajongó látta ezt a bejegyzést. És látta valaki más is. Másnap, február 15-én vasárnap este a baráti társaság a Jimbaran dombság kanyargós, gyéren megvilágított útjain robogózott. A helyszín a Jalanpura Batu Möguvung csendes szakasza volt. Badum kormányzóság Délkuta körzetében. A trópusi levegő sűrű volt és füllett. Igor és az egyik barátja, Jermak Petrovski, némileg lemaradva a csoport végét biztosítva haladtak a hegyi úton. Ekkor a semmiből előbukkant egy fekete Toyota Avanza két gyorsan mozgó motorkerékpár kíséretében. A járművek másodpercek alatt precíz és összehangolt manőverekkel körbefogták a két lemaradt férfit, elvágva minden menekülési útvonalat. A támadók kipattantak, és Igort brutális erőszakkal a várakozó autóba tuszkolták. Jermáknak a másodperc töredéke alatt kellett reagálnia, és az utolsó pillanatban sikerült kitörnie a gyűrűből. A beszámolók szerint az egyik támadót meg is sebesítette a dulakodás közben, mielőtt elfutott volna. Ő volt az, aki végül értesítette a hatóságokat. Igor azonban eltűnt. Csak hogy értsétek a kontextust, Bali egyszerűen nem ilyen hely. Évente több millió turista fordul meg. De általában a helyi bűnözés kimerül mondjuk ilyenekben, hogy backsnatching, zsebtolvajlás, vagy esetleg betörés.
De emberrablás? Itt nem szokott ilyesmi előfordulni, ez egy teljesen új kategória volt, még a rendőrségnek is. A sokat látott nyomozók is kénytelenek voltak elismerni a megváltozott valóságot, és hivatalos nyilatkozatukban úgy fogalmaztak, ez a módszeres akció precedens nélküli a sziget történetében. Az új Moszkva árnyoldala végérvényesen megmutatta az arcát. Ami azon az éjszakán a Dzsimbarán dombságon történt, egy teljesen más, egy nagyon sötét, alvilági kategória volt. Az elrablás híre futótűzként terjedt a szigeten, és hamar bejárta a nemzetközi sajtót is. De a levegőben ott lógott a legfontosabb kérdés. Miért pont őt? Miért pont ezt a 28 éves, látszólag gondtalanul nyaraló ukrán fiatalt rabolták el ennyire pontosan megtervezett akció keretében? A nyomozás hamarosan olyan sötét hátteret tárt fel, amely egy csapásra megmagyarázta, miért éppen Igor Komarovra esett a választás, és miért mertek érte elképesztő $10 millió váltságdíjat követelni. Igor ugyanis minden volt, csak nem egy átlagos turista. A szálak egészen Ukrajnáig, pontosabban Kramatorsk és Dnyipro mély rétegeiig vezettek. Apja, Szergej Komarov jól ismert befolyásos figura a helyi bűnözői körökben. És ha ez önmagában nem lett volna elég, ott volt a barátja, a támadás elől az éjszakában épp hogy megmenekülő Jermak, az ő édesapja Alexander Petrovski, akit az alvilágban csak Nárik néven emlegetnek. Dnyipro egyik legrettegettebb és leghatalmasabb alakja. Nárik neve nem csak Ukrajnában cseng ismerősen. 2022-ben a német hatóságok is kiterjedt nyomozást folytattak ellene illegális kőolajkitermelés, valamint egy egész Európát behálózó, embereket kifosztó, csaló call-center hálózat üzemeltetése miatt. Igor sem csupán egy ártatlan, a családja üzemeitől tisztes távolságot tartó fiú volt. Bár a kívülállók számára nehéz megmondani, hogy ebből a sötét birodalomból mennyit örökölt, és mennyit épített fel a saját kezével, a nyomozás alapján nem volt kétséges, nyakig benne volt ebben a világban. Ezen a ponton a gondosan rejtegetett arc, a maszkok és mindig elfordított profil a barátnője Instagram fotóin hirtelen egészen más, bajós értelmet nyertek. Igor pontosan tudta, hogy ki elől kell rejtőzködnie, csak azt nem sejtette, hogy a múltja még a világ másik felén, Balin is utoléri. A legrosszabb rémálom mindössze 4 nappal az elrablás után vált valósággá. Különböző sötét Telegram csatornákon és az X-en felkavaró videófelvételek kezdtek keringeni. A bali rendőrség azonnal tudomást szerzett róluk, és a felvételek a nyomozás kulcsfontosságú bizonyítékaivá váltak. A képsorokon Igor Komarov volt látható, de alig lehetett ráismerni. A testét súlyos, brutális fizikai bántalmazás nyomai borították. A kamerában nézve megtörten mondta el, hogy fogvatartói eltörték a lábait és a bordáit, miközben folyamatosan erős kábítószerekkel tömik, hogy tompítsák az ellenállását. A legkegyetlenebb részlet azonban csak ezután következett. Igor megmutatta a kamerának a bepójázott kezét. Több új percét élve levágták, a sebei pedig a trópusi hőségben és a higiénia hiánya miatt elfertőzöttek. A videóban egyenesen a szüleihez fordult. Kétségbe esetten könyörgött nekik, hogy fizessék ki a $10 millió váltságdíjat. Ekkor hangzott el az a mondat, ami látszólag mindent más megvilágításba helyezett. Igor azt állította, hogy a $10 millió, amit a fogvatartói követelnek, valójában az az összeg, amit ő és a szülei korábban elvettek tőlük. Azt azonban nagyon fontos megjegyezni, hogy sosem derült ki egyértelműen. Ez egy valóban ellopott pénzösszeg őszinte beismerése volt, vagy csupán kényszer hatása alatt kicsikart vallomás. Hiszen egy ember, akit ilyen brutális és embertelen kínzásoknak vetnek alá, bármit hajlandó elmondani a kamerába, még azt is, amit sosem követett el, csak hogy valahogy véget vessen a felfoghatatlan szenvedésnek. A $10 millió végül sosem fizették ki, hogy a háttérben sort került-e egyáltalán bármilyen titkos tárgyalásra az ukrán és az orosz alvilág között, és ha igen, mi hangzott el, azt a hivatalos nyomozás sosem tudta teljes részletességgel feltárni. Volt azonban egy rendkívül beszédes és dermesztő tény. Az ukrán külügyminisztérium és az indonéziai követség hivatalosan is jelezte, hogy a fogság hosszú hetei alatt a családtól egyetlen egyszer sem érkezett hozzájuk hivatalos segítségkérő megkeresés. A Kramatorszki és Dnyiprói alvilág a saját véres szabályai szerint próbált elintézni az ügyet, teljesen kizárva a hatóságokat. Ahhoz, hogy megértsük, hogy miért repkedtek $10 millió, azaz nagyjából 3,6 milliárd forintos összegek a levegőben, és mi forgott valójában kockán, egy pillanatra be kell pillantanunk az ukrán és az orosz alvilág egyik legjövedelmezőbb iparágába,
Az illegális callcenterek világába. Képzelj el egy modern, világos irodaházat, nem egy sötét, füstös pincét kapucnis alakokkal, hanem egy teljesen átlagos, nyüzsgő munkahelyet. Ukrajna keleti részén, különösen Kijevben és Igor szülővárosában, Nyipróban 2014 környékén kezdtek el gombamód szaporodni a telefonos csalásra szakosodott irodák. 2022-re már több mint 3000 ilyen központ működött Ukrajna szerte. A helyzet odáig fajult, hogy az orosz hatóságok Nyiprót egyenesen a telefonos csalások fővárosának nevezték el. De hogyan tud egy ilyen illegális rendszer ekkora méreteket ölteni, és hogyan termel milliárdokat? A válasz a profizmusban rejlik. Ez nem amatőrök gyülekezete, hanem egy tökéletesen felépített multinacionális gépezet, amelynek 3 fő alappillére van. Az operátor felhív egy gyanútlan, általában idős és technológiailag tájékozatlan áldozatot. A hívófél profi módon a bank biztonsági osztályának munkatársaként mutatkozik be. Egy speciális számhamisító szoftverrel elérik, hogy az áldozat telefonján a saját valódi bankjának hivatalos száma jelenjen meg. Kíméletlen pszichológiai nyomással elhitetik, hogy a számláját épp most törik fel, és azonnali cselekvésre van szükség. A pánikba esett áldozatot ráveszik, hogy a teljes megtakarítását utalja át egy általuk megadott biztonságos számlára. A piramis csúcsán a tulajdonosok és az irodavezetők állnak, akik a háttérből irányítják a teljes infrastruktúrát. Az értékesítők adják a motor lelkét, ők a telefonálók, többnyire 18 és 25 év közötti napi bérért dolgozó fiatalok. A rendszerben dolgoznak az úgynevezett megtartási szakemberek is, akik a már fizető áldozatokból zsarolnak ki további összegeket. A cégek pszichológiai mentorokat alkalmaznak, akik segítik a dolgozókat az idősek kifosztásával járó bűntudat feldolgozásában. Külön toborzó csapatok felelnek azért, hogy a kiégő vagy kilépő fiatalok helyére azonnal új munkaerő érkezzen. A rendszer elképesztő volumenben dolgozik, csak 2022-ben több mint 1,5 milliárd hívást indítottak. A gyakorlatban ez azt jelenti, hogy egy átlagos napon nagyjából 5 millió csalóhívás ment ki ezekből az ukrán irodákból. A dolgozóktól kőkemény teljesítményt várnak el. Egyetlen operátornak naponta körülbelül 300 embert kell felhívnia. A hívások és a sikeres csalások 95-99%-a célzottan orosz állampolgárok ellen irányul. A bevételek felfoghatatlanok. 2025-ben csak az orosz áldozatoktól elcsalt összeg meghaladta a 360 milliárd rubelt, ami nagyjából 4 milliárd dolláros, vagyis megközelítőleg 1440 milliárd forintos tiszta hasznot jelentett. Ez a világ nem ismer kegyelmet. És a jelek szerint a Bali éjszakában lecsapó emberrablók pontosan tudták, hogy kitől mit követelhetnek. A trópusi paradicsomban végérvényesen beszivárgott a kelet-európai alvilág. Jermák kétségbeesett bejelentése után a bali rendőrség azonnal mozgósította az erőit. A sokat látott nyomozók előtt hamarosan egy olyan nemzetközi alvilági hálózat képe rajzolódott ki, amelynek csápjai messze túlmutattak az indonéz sziget határain, és egészen a kelet-európai titkosszolgálatokig értek. A hatóságok lépésről lépésre fejtették fel a szálakat. A GPS adatok és a biztonsági kamerák felvételei alapján a rendőrség pillanatok alatt visszakövette a fekete Toyota Avanzát, amellyel Igort elrabolták. Kiderült, hogy az autót egy nigériai állampolgár bérelte egy hamis belga útlevéllel, mindössze 6 millió rupiáért, ami nagyjából 350 dollárnak felelt meg. A jármű útvonala Jimbaramból egy eldugott Tabanani villához vezetett, ahol a rendőrség vérnyomokat talált a padlón és a bérelt autóban is. A DNS vizsgálat egyértelműen igazolta, hogy a vér az elrabolt Igor Komarovtól származik. Február 23-án, 8 nappal az elrablás után, Nusa Tenggara barát tartományban elfogták a nigériai férfit, aki vallomásában azt állította, semmit sem tudott a készülő bűncselekményről, csupán fizettek neki a bérlés lebonyolításáért. A hatóságok összesen 7 külföldi állampolgárt azonosítottak gyanúsítottként, akik között nem megerősített jelentések szerint orosz, csecsen és örmény nehéz fiúk is szerepeltek. A bevándorlási adatok alapján a csoportból 4-en már elhagyták Indonéziát a Denpasari repülőtéren keresztül, mielőtt a körözés elindult volna. Így az Interpol azonnal vörös riasztást adott ki ellenük, miközben 2 feltehetően még az országban bujkáltak. A hálózat helyi segítőjeként letartóztattak egy ukrán férfit is, aki beismerte, hogy a közösségi média és a geolokációs adatok, köztük Jéva végzetes február 14-i Instagram posztja alapján figyelte az áldozat minden lépését.
A nyomozás során kiderült, hogy az ügy messze túlmutat egy egyszerű alvilági leszámoláson. Egy nyilvánosságra került felvételen Igor Komarov, az ukrán biztonsági szolgálat egyik magasrangú vezetőjét, Szerhij Liszák tábornokot is megemlítette, ami arra utal, hogy a titkosszolgálati körök is fedeztették a Dnyipropetrovszki bűnszervezetek működését. A kihallgatások és az adatelemzések során felmerült a Deviatki nevű bűnözői csoport neve is, amely a régió egyik legmeghatározóbb, oroszokat megkárosító online csalóhálózata volt. Szakértők szerint az emberrablás elsődleges célja egyáltalán nem a 10 millió dolláros készpénzes váltságdíj volt. A támadók valójában a call center hálózatokhoz kapcsolódó gigantikus vagyonokat rejtő kriptovalutatárcákhoz, jelszavakhoz és logisztikai adatokhoz akartak hozzáférni a kínzások révén. Az elrablás és a kegyetlen zsarolás árnyékában a nyomozók figyelme egy újabb kulcsfigurára, Igor barátnőjére, Jéva Miselovára irányult. A Valentin napi hajókirándulásról feltöltött, pontos geolokációt tartalmazó kép túl tökéletes iránymutatás volt a támadóknak ahhoz, hogy a hatóságok szó nélkül elmenjenek mellette. A bali rendőrség azonnal a látókörébe vonta a lányt, és a nyomozás több szálon is elindult a szerepének tisztázására. A nyomozók arra a kérdésre keresték a választ, hogy a több mint 200 000 követővel rendelkező influencer vajon csak tragikusan naív volt, vagy tudatosan vezette az emberrablókat a rejtőzködő párjához. A hatóságok tüzetesen átvizsgálták Jéva összes közösségi médiás bejegyzését, privát üzeneteit és telefonos adatait, hogy kiderítsék, volt-e bármilyen titkos kapcsolata az elkövetőkkel a végzetes fotó megosztásán túl. Egyes nem hivatalos sötét forrásokból származó jelentések egyenesen azt állították, hogy a lány belső emberként szándékosan árulta el Igor tartózkodási helyét a rivális hálózatoknak. Bár a gyanú végig ott lebegett a levegőben, a kiterjedt nyomozás végül nem tudta kétséget kizáróan igazolni a szándékosságot, így a bali rendőrség sosem emelt vádat ellene. Hogy a luxus élethez szokott influencer posztja csupán egy végzetes ostoba meggondolatlanság volt-e, vagy egy hidegvérrel megtervezett árulás tökéletes álcája, arra a hivatalos szervek a mai napig nem tudtak egyértelmű választ adni. A hetekig tartó bizonytalanság és a kiterjedt nyomozás végül a sziget egyik eldugott partszakaszán ért véget, ahol a legrosszabb rémálmok váltak valóra. A nyomozás utolsó fázisa és a bali rendőrség tudományos bűnügyi nyomozásának eredményei egyértelművé tették, hogy az ügy sokkal több egy egyszerű emberrablásnál. A hatóságok a legfrissebb adatok alapján az esetet már nem csupán emberrablásként, hanem különös kegyetlenséggel elkövetett, előre kitervett emberölésként és holttest meggyalázásként kezelik. 2026. február 26-án délelőtt 10 óra körül a Kötevel tengerparton a Vosz folyó torkolatánál, a Tán Széma strand közelében reggeli kocogáson résztvevő helyi lakosok egy vízben levegő emberi fejet pillantottak meg. A helyszínt átvizsgálva további maradványokat, egy kart, combokat, mellkasi darabokat, jobb lábat és belső szerveket találtak. A megrémült lakosok riasztották a biztonsági erőket. A maradványok az előre haladott bomlás miatt vizuális azonosításra teljesen alkalmatlanok voltak. A szakértők szerint az áldozat legalább 3 napja halott lehetett. A koponya anatómiája és jellemzői alapján az igazságügyi szakértő azonnal megállapította, hogy az áldozat kaukázusi, azaz európai típusú volt. A roncsolódott bőrön 2 éppen maradt tetoválás adott biztos támpontot. Az egyik karon egy római számokkal ellátott óra, a másikon pedig Szűz Mária képmása. A rendőrségi laboratórium 6 csontmintát, zápfogat, kulcscsontot, combcsonttöredéket, bordát, újcsontot és egy sípcsontdarabot vetett alá kiterjedt DNS vizsgálatnak. Március 6-án bejelentették, hogy az Ukrajnában élő édesanyjától vett referencia mintával összevetve 99,99%-os egyezést találtak, így hivatalossá vált, hogy a testrészek Igor Komarovhoz tartoztak. A nyomozás során a nigériai állampolgárságú CH monogrammal jelölt férfit őrizetbe vették a hatóságok. Őt azzal vádolják, hogy egy hamis belga útlevéllel bérelte az emberrabláshoz használt Toyota Avanzát és a motorkerékpárokat. Ő azt állítja, hogy 6 millió rúpiát kapott a bérlés lebonyolításáért, de egyáltalán nem tudott a készülő bűncselekményről. A nyomozók további 6 külföldi férfit neveztek meg gyanúsítottként. A hatóságok adatai szerint közülük 4-en már elhagyták Indonéziát a Denpasari repülőtéren keresztül, 2 pedig feltehetően még az ország területén rejtőzködik.
A bali rendőrség az Interpollal szorosan együttműködve nemzetközi elfogató parancs úgynevezett Red Notice kiadását kezdeményezte az elszökött bérgyilkosok ellen. Dr. E. Vayan Sudhirtha jogi szakértő és parlamenti képviselő hivatalos nyilatkozatában kiemelte, ez az eset nem egy egyszerű köztörvényes bűncselekmény. Ez annak a brutális éle, hogy a nemzetközi bűnszövetkezetek már Balin is megvetették a lábukat, és a szigetet használják a véres elszámolásaik helyszínéül. Igor Komarov mindössze 28 éves volt, amikor megérkezett a földi paradicsomba. Látszólag csak egy fiatal férfi volt, aki Balin nyaralt a barátnőjével. Hogy pontosan hol húzódott a határ az ő életében a gondtalan turista és a kelet-európai alvilág dörzsölt szereplője között, azt kívülről már nagyon nehéz megítélni. Jelenleg itt tart az ügy. Ha a jövőben lesz bármilyen új információ vagy fejlemény a nyomozásban, akkor mindenképpen érkezni fogok egy frissítéssel. Ennyi volt mára, köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Ha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára, ha eddig még nem tettétek. Jövő héten találkozunk, addig is vigyázzatok magatokra, és vigyázzatok egymásra. Sziasztok!